biztos. Start elindult a 6. futam a Királyhágó, vagy 40 métert hagyott ott a többieknek. Jó pofi kezdett nagyon lassan, viszont már a második sorból élen van Mokány 11-essel, nagyon jó startot vett, övé már a fal és diktálja a tempót. Úgy tűnik, hogy kapitány, illetve Gón próbálnak az üldözésére eredni, ott vannak a második, harmadik hely környékén. Kaméliás hölgy színét is közel látom, illetve a falról indult Kishölgy tagja még a közvetlen élmezőnynek. A középmezőnyben megjelennek most Kentucky Girl színei, ott van Józsó, és abban a pillanatban kimondom, József picikét galoppozik, de hamar paríroz a Szász Szilveszter. A sor végén, vagy legalábbis az élmezőny végén Nok színei látszanak. Tehát a favorit azért egy közepes startot vett, de azért nincs messze, egyre közelebb zárkodik. Csak Jópofi, illetve Királyhágó vannak kiszakadva, illetve hát azért Gabi Junik és Józsó helyzete is azért egyre nehezebbnek tűnik. Mokány minden esetre vezetés diktálja a tempót, Mokány, kapitány, egészen kívül Gón, Kaméliás hölgy, Kishölgy, illetve Kentucky Girl, ők alkotják a közvetlen élmezőnyt. 1200 méter van hátra, és a remes startot vett Mokány még mindig vezet. Mokány mellett kapitány. Mokány kapitány az első két ló sorrendje, majd közeli harmadik helyen Kaméliás hölgy színei tűnnek föl. Harmadik helyen versenyző ló mögött pedig jól tartja még magát egyenlőre Gón, a falon pedig Kishölgy színei látszanak, és megpróbál zárkózni Nokkal Várhidi, amikor még mintegy jó 1000 méter van hátra a versenyből. Az élmezőnyben nincsen változás, a vezető lovakhoz pedig megpróbál talán még Józsó följebb zárkozni, jelen pillanatban Nok mögött versenyez. Kentucky Girl is elég jó pozícióban Kolozsi Lászlóval a falon versenyez, ott a harmadik, negyedik hely környékén. Mokány azonban kicserélt lóként fut, a nyár elején voltak nagyon jó nyerőformány, aztán két gyenge futás, most azonban nagyon erős. Ő az első, amikor még mindegy jó 600 méter van hátra, mögötte hatalmas küzdelem, várható folyamatos támadások, de az 500-as táblát elsőként Mokány éri el. Mokány vezet, de legalább 6-8-an támadják. Mokány a biztatott Kaméliás hölgy, Gón, Kentucky Girl, és hát egészen kívül a tragikusan indult Királyhágó is megjelenik, szinte végig 4.-5. pozícióban versenyez. Ezzel együtt úgy tűnik, hogy fel fog menni most már a vezetőlovak mellé, egészen hátulról talán még Noknak is van némi reménye, hogy csatlakozást találjon. Királyhágó egészen kívül talán most már átveszi a vezetést. Mokány szívósan védekezik a falon, középen még Gón is küzd, de talán a legkönnyebben egyértelmű, hogy Királyhágó jön. Királyhágó most már vezet, Királyhágó, Kentucky Girl is zárkózóban van, Mokány is védekezik, és megjelenik kívülről most már Nok is, de Királyhágó még mindig vezet, és Királyhágó megnyerheti a futamot, jön mögé a favorit Nok, Királyhágó vagy Nok, Királyhágó elő van, és Királyhágó nyeri a futamot. Királyhágó, Nok, Kentucky Girl, ez a sorrend. Na hát mi lett volna, ha Királyhágó vesz egy jobb startot, 40 métert hagyott ott,